szagú nő van, és annyi jó szagú férfi, és annyira vágynak arra, hogy együtt tudjanak élni. A szemükben nincsenek fények, a szívükben lakik a bánat, az ujjaik alkatrészek. Ha erre néztek, erre a kis fotóra, egyszer csak az történik, hogy az egyik kedves oktatónk éppen Koszics Attila, aki egy pécsi rádiós mogul tulajdonképpen, aki a 70-es évek eleje óta pörög benne a magyar populáris zenébe olyannyira, hogy gyakorlatilag nélküle egyetlen egy populáris zenei produkció sem vált nyilvánossá, szóval inkább úgy fogalmaznék, hogy az Attila mindig előbb tudta, hogy valami van, mint azok, akik egyáltalán csinálták azt, ami aztán lett. A szétféltett növényem, a szavaim a metaforám, minden gicses reményem, te meg az én kavicsombolnál. Az én féltett növényem, a szavaim a metaforám. Ebben a teremben a következő a helyzet. Nem lehet más csinálni, mint tevékenykedni. Egyfelől ragadjatok filctollakat, és a megfelelő számozású helyeken folytassátok ezt a képet, amely remélhetőleg néhány hét alatt, mire a kiállítás a végére ér, addigra maga a kép is elkészül, és a kiállítás utolsó napjaiban egyszer gyertek vissza megnézni, hogy egyébként mi van a képen, amiben ti magatok is beledolgoztatok. Közben egy másik helyen a földre fekve tudjátok hanyat fekve megnézni azt az installációt, amit Kostil Danila készített, velem szembe, szóval leginkább a hátatok mögött. A Tereskovának a munkái vannak, egyfelől állóképben, másrészt pedig mozgóképben is, ami egy ilyen izgalmas kijátszása a Geszti féle Magyarország szeretlek pozíciónak. Boldogan repülnék, ha én is veled. Aztán felcsendült a zene. Boldogan repülnék,